Áprili Lajos, az irizsórai szarvas. Virratt. A fákra egyre csendesebben rivalt alá a mély felhőtorok. Gáncsot vető boróka rengetegben akadtak rá a csordapásztorok. A gornyikhoz levitte nem sokára tarkóra vetve egy szilaj csobán, s megvolt az alkú egy-kettőre, ára egy korty fenyővíz, s egy marék dohány. A szimmentáli borjának fogadta fakorlátos legeltető helyen. Tőgyén mohon csüngött az Isten adta, és elfeledte, hogy testvértelen. És elfeledte a futó erecskét, amely bukfenceket kacagva hányt, s mely hűs homályba fogta gyenge testét, el az uzmó szakálú ős magányt. És elfeledte a forrás kis odvát, amelynek tükre csábító titok, s ha eltikadva meg-megszomjazott, hát napverte langyos vájóból ivott. Kristálytükörben nem láthatta mását, mikor a szarva büszkén ütközött. Meg nem sejthette büszke származását, és borjúnak nőtt fel borjak között. És lett pompás agancsú házi állat, vadász szívekbe dobbantó remek, s csodálva nézte, rajta mit csodálnak csodálkozó kiránduló szemek. De nyárutón, mikor a kék havasról omlott a köd, s leszállt az ősz vele, beláthatatlan ködruhás magasból szarvas bőgés búgott a völgy bele. S akkor párát zihált remegve szája, idegen lett palánkos otthona, idegen lett testvére, mostohája, s a ködbe hördült, mint az orgona.